A szombati nyitónapon Halász Bencének egyetlen dobás elég volt ahhoz, hogy biztosítsa helyét a másnapi döntőben, míg Rába Dániel és Varga Donát búcsúzni kényszerült. A férfi kalapácsvetés fináléjában aztán a 26 éves szombathelyi nehézatléta sikerrel teljesítette az önmaga elé kitűzött célt, túldobta a 80 métert. Már az első sorozatban 80 méter 82 centire szállt a szer, végül ez hozta meg a bronzérmet a dobóesel klasszisának. A harmadik körben Bence a 81 métert is túlszárnyalta, de ezt utólag érvénytelenítették a bírák. Bár egyéni legjobbját nem sikerült megdöntenie, a kalapácsvető elégedett a szereplésével. Nagyon elégedett vagyok az elért eredménnyel, helyezéssel is. Tényleg benne volt a levegőben, hogy végezhetnék akár előrébb is. De hát én egy hónappal ezelőtt nem gondoltam volna, hogy ilyen versenyzést fogok produkálni. Az utóbbi tényleg másfél hónap volt az, amikor elindultak fölfelé az eredmények. Onnantól kezdtem egy kicsit bizakodni a jobb eredmény elérésében. Szinte mondhatni azt, hogy minden héten fejlődtem fél métert, és ez vezetett ideig ehhez az eredményhez. Szóval rendkívül elégedett vagyok, és nagyon hálás vagyok a közönségnek. A férfi kalapácsvetés döntőjét végül meglepetésre a kanadai Katzberg nyerte meg, a lengyel Novicki lett a második. Szerdán a kalapácsvető hölgyek között Gyurács Réka képviseli majd a dobóesel színeit.